az utolsó káoszos területünk, vagy nem? Vagy még van? Van. Még van. Ezt most kitakarítjuk. Kezd alakulni, pofája lenni. Ennyi volt a szemét. Na, mehet bele a beton. A felső 5 sor az nincs vasalva, csak az alsó, mert ott nincs mögötte visszatöltés. Majd még le lesz vakolva, úgyhogy annyira azért nem lényeg, hogy néz ki, de nem lett olyan szar. Most elpakoljuk még innen a cuccokat, és folytatjuk. Na, ki lett takarítva a terep nagyjából. Úgyhogy most a géppel síkra szedem az egészet. Kiszinteztem nagyjából, nem sokat kell leszedni, egy 10 centit. Igazából egy 10 centi CKT-nek, egy kis zizének, meg a térkőnek csinálunk helyet. Szerintem olyan kemény itt ez már, hogy először föllazítom a karommal, aztán a nagy kanállal szépen kihúzogatom. Úgyhogy ez a mai feladat. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This display. is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quite so thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. Na, gyorsan kitűzzük a területre a szegélyköveknek a sarkait, magasságilag is. Beállítom, aztán lehet a szegélyköveket kibetonozni. Hajrá! If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it. Yeah. Don't try to drain my energy. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily spreading. Na, kitűztem magamnak a dolgot. Itt ez egy 5x3 méter, ebben lesz egy kis sütögetős konyhácska, meg egy kis kiülős asztal. Ebbe a részbe ez egy mulcsos terület lesz, és az a nagy gránátalma, ez a nagy gránátalma lesz ide beleültetve ilyen fa, mint a lenti pálmák fa magas ágyásba. Amúgy mulcs lesz az egész. Itt be lehet jutni térkővel a üvegházba. Ez a fele szintén mulcsos lesz, és ilyen kis fák lesznek ide kirakva, mint a mandarin, meg az olajfa, banán. Itt lesznek majd sorba, itt az üvegház mellett is. Úgyhogy igazából ehhez kell a szegélykő, és akkor ugye innentől lefelé meg ide már autóval fölállunk. Úgyhogy megy a térkő, és az egész fölött most hétvégén eldöntöttük, hogy lesz itt egy oszlop, meg ott egy oszlop, és kifeszítjük oda ilyen háromszög alakú vagy napvitorlát. Úgyhogy akkor lesz árnyékolásunk is. Ez a terv, úgyhogy rakom ki a szegélyeket. Bazi meleg van. Nyomjuk!
Hú, hát ez sokkal lassabb, mint gondoltam. Bár 1670 fok van, de... Hú... Azt hiszem, ezt itt abba hagyjuk, majd este folytatjuk. Hú, hát lesz mit kirakni. Kőkemény. Na jó van. Este folytatás. Hú, bassza meg. Na, így nézünk ki most. Egy kicsit ugyan belettek itt csúfolva a cuccok, de a szegélykő készen van. Úgyhogy lehet vibrózni, meg jöhet az uzalék. CKT. Még ezt kell itt bezárnom, ezt a szegélykövet, de ahhoz meg kell csinálnom itt a sziklákat. Ennek a szarnak az oldalába. Ezt még gyorsan megcsinálom, és akkor ezt az első részt ezt itt lezártuk, és a következő részben akkor térkövezünk, mulcsozzunk, meg ahogy haladunk, majd meglátjuk. Egész jól néz ki. Még kell vagy 2 kő a tetejére. És akkor utána lehet zárni itt a... Jaj, fölmászok itt a szegélykövet. És akkor ez a mező már fixen térkövezhető. Haladunk csak bazi lassan, mert kurva nagy meleg lett. Ne felejtsetek el nyomni egy lájkot, mert rohadt sokat segít, hogy sok emberhez eljuthasson a videó. Na, a következő részeink valamelyikébe itt ez a sziklával, határos területsziklával lesz kirakva. Itt lesz a kis csobogónk, vízesésünk, ezt is megcsináljuk valamikor, valamelyik következő részben, szerintem még idén. Ha kíváncsiak vagytok, akkor iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le róla.